Gesztelyben fontos szerepet kap az intézmények megújítása. 2021-ben a községháza, valamint a közösségi ház energetikai fejlesztése valósult meg 103,9 millió forintos, 100%-os állami támogatásból. Ennek köszönhetően korszerű körülmények között történik az ügyintézés a polgármesteri hivatalban, valamint a kulturális események szintere is megfelelnek a kor követelményeinek. A közösségi ház épületében két helyiségben várja olvasóit a most felújított könyvtár, amely új bútorzattal, valami nyomtatóval gazdagodott. A Nemzeti Kulturális Alap 4 millió forintos támogatását a helyi önkormányzat 10%-os önerővel, vagyis 400 ezer forinttal egészítette ki. Az átadó ünnepségen Simon István, Gesztely polgármestere arról beszélt, hogy fontos a kulturális beruházás a településen, hiszen az így kapott támogatás jó helyre került, a községben élők javát szolgálja. Köszönetet mondott a szakmai segítségért, amelyet a megyei könyvtár munkatársai nyújtottak, hiszen nélkülük nem kezdhették volna meg a működésüket. A Nemzeti Kulturális Alap támogatásával sikerült 4 millió forint, pontosabban 3,6 millió forint támogatásban részesülnünk. Ezt 10% önerővel egészítettük ki, és ennek köszönhetően sikerült a közösségi házon belül ennek a két helyiségnek, amely könyvtárként funkcionál, a felújítása. Ez nagyon fontos volt számunkra, mert azért nem mindegy, hogy milyen körülmények között, milyen helyre jönnek be az olvasni, vagy épp a kölcsönözni vágyók. Nagyon örülök ennek a fejlesztésnek, hisz ez is még szebbé teszi az épületet, már csak azért is, mert korábban egy toppos pályázatnak köszönhetően sikerült egy infrastruktúrális fejlesztést végrehajtanunk a közösségházon és a polgármesteri hivatalon is. Ez annyit takar, hogy a külső nyílászárók cseréje megtörtént, hőszigetelt műanyag nyílászárókra, szigetelést kaptak a homlokzati falak, fűtéskorszerűsítést hajtottunk végre, valamint burkolások történtek. Ezen kívül el kell, hogy mondjam, hogy más forrásból sikerült magának az épületnek a tetőszerkezetét is felújítani, valamint a héjalást lemezre cseréltük le, és van nekünk egy kinti terasz részünk, amely szintén teljes egészében megújult támogatási pénzből. És visszatérve a könyvtárra, tehát meg szeretném köszönni egyrészt a könyvtár dolgozóinak és vezetőségének azt, hogy segítettek nekünk abban, hogy ez a könyvtár úgy nézzen ki, ahogy most látjuk, és nem utolsó sorban természetesen a szakmai munkájukat is szeretném megköszönni, amely nélkül ugye mi azért kevesek lettünk volna mindez. Azt gondolom, hogy most az utóbbi időben már talán jobban látogatják, többet jönnek, és valahogy megpezsdült az élet a könyvtárban, és ezt azt hiszem, hogy köszönhető annak is, hogy ez a fejlesztés, ez a beruházás megtörtént, mert ugye a környezet, amiben vagyunk, nem mindegy, hogy milyen, tehát milyen benyomás kelt abba, aki bejön ide is, és esetleg egy pár percet, vagy egy hosszabb időt is el akar itt tölteni. Varga Gábor, a II. Rákóczi Ferenc megyei és városi könyvtár igazgatója komoly eredménynek tekinti, hogy az elmúlt 9 évben csaknem 100 kis települési könyvtár felújítása valósulhatott meg. Fontos, hogy az itt élők töltsék meg tartalommal a könyvtárat, mert akkor éri el igazi célját. Varga Gábor az ünnepség zárásaként átadta a község polgármesterének, Szekeres Erzsébet, magyar örökségdíjas textil és képzőművész grafikáját. A művész azzal a szándékkal adományozta mester illusztrációt a megyei feladatokat is ellátó könyvtárnak, hogy minden felújított kistelepülési szolgáltatóhely kapjon egy-egy darabot munkáiból.